kedves retardáltak az interneten, mert ugye, mivel ma megint téma voltam egy élő adásban, ahol ugye megint engem köpködtek, úgy élőben több száz ember előtt. Utoljára mondom el, hogy nem én vagyok Twinkie Boy. Azt vagy elhiszed, vagy nem, igazából kibaszottul nem érdekel. Azt is utoljára mondom el, hogy nem vagyok Sodinak a felszopója. Viszont ha már emlegettél ennyire, nézd csak, rendeltem Sodinak valamit. 4008 plusz posta, 1003 házhozszállítást kértem, és hogy micsoda ez? Hát ez. Trollok ezt rakták be a fórumra, elvileg ez kell neki, aztán ha nem ez, akkor kenjétek a trollokra. Szállítási adatokat a Sodipédiáról szedtem le, és a mobilszám pedig a Goldáé lesz, az is a Sodipédiáról való, tehát hogyha ezek azok sem stimmelnek, akkor ez a ti hibátok. Tehát mindezt úgy tettem, hogy akkor utoljára nem én vagyok Twinkie Boy, nem vagyok Sodinak a felszopója, és trolloktól sem kértem erre pénzt, oké? És most már befejezheted ezt a fasságot velem kapcsolatban.